Sziasztok, kedves hallgatók! Ez itt a Színfolt Café, az én nevem Lehi, és itt ül velem ma a stúdióba párom, életem egyetlen szerelme, aki nem más, mint... nem találták ki Találj ki van boszorkányos nevet, már hogy én itt beöltöztem boszorkánynak. Ursula. Ursula, köszi. Az jó lesz? Tehát itt ül velem életem párja, Ursula. Sziasztok. Sziasztok. Rögtön egy szolgálati közleménnyel kezdeném. Kerekednek a szemek. Jövő hét pénteken óriási összevont. Ezt miért kell előre beharangozni? Már megbeszéltük Fresh-sel, promózzuk az epizódot. Tehát összevont nagy, gigantikus crossover epizódunk lesz a Spacebar teljes stábjával, úgyhogy itt lesz mind a három leányzó. Meg még itt lesz a Rozi. Mind a három leányzó, meg a Rozi. Szóval itt lesz a Rozi, az Eni. Rozi, Eni, te. Én. Meg én. Meg a másik oldalán Skype-nak a 3 Spacebaros fiú, úgyhogy így én vettem Amazon 2 bödör extra öklöző zsírt csak erre az epizódra. Jó, az insider point, azt nem érted még. Reméljük. Mi van? És szóval jövő hét a következő epizód az ott lesz mind a két feeden, úgyhogy hallgassátok. Egyébként ez érdekes lesz majd tanulni. Remélem a fiúk felkészülnek. Hát legalább annyira biztos, mint te felkészültél. Nem fogunk tech témákról beszélgetni, meg skifi sorozatokról. Nincsen semmi skifi, semmi tech. Jó. Semmi skifi, semmi tech.